Üzbegisztán és úgy általában egész Közép-Ázsia zsigerileg vonzott mindig is. Ősiség, titokzatosság, selyemút, vámbéri Ármin, egy izgalmas kulturális és etnikai kavalkád, és még sorolhatnám. Ráadásul mindez még poszt-szovjet szósszal nyakon is van öntve. Egy igazi felfedezni való. Neki is indultam, ezúttal magányosan. Egy szál kamerával, hogy egy filmet készítsek. Nem hagyományosat, hanem nyerset és valósat. A szépséget, a hangokat, az ételeket, az atmoszférát akartam. A fáradtságot, az esetlenséget is. Ami ezzel jár, Üzbegisztánt akartam. Úgy, ahogy van. Az útvonal a következő lesz. Taskentben egy fél nap, aztán átrepültem Urgencsbe, hogy aztán a türkmén határ melletti Kivában töltsek 2 napot. Aztán átszeltem a Kizilkum sivatagot egy kis mikrobusszal, hogy 2-szer fél napot Buharában tölthessek, majd onnan vonatra szálltam, hogy egy estét, egy teljes napot és egy délelőttöt a mesés Szamarkandban bóklázhassak. Taskent Üzbegisztán fővárosa, egész Közép-Ázsia legnépesebb városa, közel Kazaksztánhoz. Egy izgalmas, nem klasszikusan szép, de annál modernebb város. Komoly földrengések után építették többször újra. Na, itt volt egy délelőttöm. Nyilván ez csak a benyomásokra elég. Első nap. Taskent és Kiva. Taskentben vagyok, nem sok időm lesz, de egy múzeumot mindenféleképpen meg fogok nézni, aztán irány Kiva, de beszívom itt a taskenti első pillanatokat és a levegőt. Ami egyébként egy 3 milliós városhoz képest meglehetősen friss és tiszta. Taskentben egy iparművészeti múzeumot nézek meg. Ez lesz az egyetlen programom itt a fővárosban, mert mondtam ugye, hogy nincs sok időm. Ez egy meglehetősen szép épület. Egy orosz arisztokrata építette annak idején. Hát ebben a múzeumban mindenféle szép selyemszőnyeg, kézműves termék található, aminek én hatalmas szakértője vagyok, de aki még nálam is nagyobb szakértő, az óriási örömet fog lelni ebben a speciális múzeumban. Egyébként Taskent, amit látok belőle, hogy hatalmas, széles utak vannak, és meglehetősen szellős, nagyon-nagyon sok a fa, ami mindig nagyon jót tesz egy városnak. Taskentben szerintem fontos, ha itt járunk, hogy megnézzünk egy metróállomást. Az az egyetlen gond, hogy itt nem lehet filmezni, azért meg fogom próbálni. Hát meg kell, hogy mondjam, gyönyörű ez a metró megálló. Van egy ilyen nagyon tipikus poszt-szovjet térségre mutató hangulata. Én ezeket nagyon-nagyon imádom. De persze nagyon üzbég is. Hát akkor próbáljuk is ki a metrózást. Belül egyébként teljesen olyan, mint a bárhol máshol. Az állomás viszont nagyon-nagyon különleges, de meglehetősen modern, tiszta, kulturális az egész. Na és az, amire nagyon kíváncsi vagyok, egy újabb állomás, ami az űrhajósokról lett elnevezve. Taskenben is nagyon ajánlom, hogy csináljunk egy ilyen metrótúrát, mert mindegyik metróállomás egy külön világ. Ismét egy reptéri buszon vagyok, egy belföldi járattal fogok tovább menni, irány Urgencs. Kaptam egy ilyen nagyon finom lóhúsos szendvicset, persze nem az, csak viccelek. Ilyen kis cukris szendvics jár még egy ilyen rövid útra is, ami ugye 1 óra 20 perc. Amúgy ilyen
Barizer van benne. Teljesen olyan, mint a barizeres kenyér. Khiva egy 100 000-es város nem messze Türkmenisztántól, Horezm régióban. A Krisztus előtti 6. században alapították. A városnak van egy jellegzetes belső városmagja, egy fallal körülvett csoda, az Icsankala. Ahol még ma is úgy érezhetjük magunkat, mintha a múltba vesztünk volna, és beengedtek volna a Selyemút világának valóságába. Első benyomások. Nagyon relaxált, nagyon-nagyon tiszta, és nagyon réginek is tűnik. Az is. Szinte már földön túli. Mennyire gyönyörű ezek a színek, ezek a méretek. Hasznos információként csak annyit, hogy érdemes dollárt hozni és azt váltani, és kapunk szomot, ami egyébként ilyen sok, mindig sok szomot kapunk, ez azért van, hogy nagyon gyenge a valutájuk. 1 forint az ilyen 33 szom, úgyhogy ez egy érdekes érzés, hogy a forint erősebb. Khiva egyébként az a hely, amit tényleg így nehéz feldolgozni, mert annyira szürreálisan gyönyörű, és ugye tudjuk, hogy nagyon régi is, úgyhogy még nekem itt meg kell érkeznem, mert ez felfoghatatlan. Szeretnék megemlékezni róla, hogy a Selyemút egyik ősi városába is beköltözött a latin világ. Ez egy nagyon különleges mecset, Juma mecsetnek hívják egyébként, de igazából tényleg az atmoszféra az, ami elmondhatatlan, és nagyon más, mint máshol. Üzbék gasztronómiában nagyon hangsúlyos a finom zöldség, és talán finom, olyan ízek, amiket már nagyon rég nem éreztem, és még az üzbék kenyér. Elkötöztem finom. Második fogás. Ilyen húsleves-szerű dolog. Ilyen húsleves, gulyásleves, de van benne rizs. Meg chilit teszek bele, a tuti kedvéért. És akkor nagyot már nem hibázhatok. Borzasztóan jól érzem itt magam, ez egy nagyon különleges hely. Második nap. Khiva. Meglehetősen üres ez a város Khiva, hiszen egyébként nem is sokan lakják, és ahhoz képest pedig nagy és szétterülő a hely, szóval elég üres az egész. Ami egyébként hozzátesz az érdekes érzetekhez. Itt állok a keleti kapu előtt, itt jött be Vámbéry Ármin a khivai kánságba, és ez azért volt nagy szó, mert Khiva az egy nagyon kemény hely lehetett, egy paranoid kánnal, úgyhogy nagy kockázat volt ide jönni, de Vámbéry óriási sikert aratott, mert nagyon jó volt az álcája. És egyébként Vámbéry nem a rokonainkat kutatta, hanem azért járt ebbe a térségbe, hogy a nyelveket megismerjen, illetve hogy a magyar, az altai nyelvcsaládnak melyik részéhez tartozik igazán. Khiva egyébként nagyon komoly rabszolgakereskedő hely volt, még a múlt században is. Illetve itt például egy vándorcirkusznak a nyomait látjuk, egy konkrét cirkuszos dinasztiának a nyomait, a Jaborovoknak. Úgyhogy ilyen varázsos város ez a Khiva. Palotában vagyok egyébként, és nagyon jellemző, hogy mindenhol ezeket a kék színeket látjuk. Ennek 3 jelentése van. Egyrészt a békét jelenti, a belső békét, másodszorban a szabadságot, illetve az ég gyönyörű kékjét.
Ez a rész volt itt a Kánnak a vendégeinek fenntartva, ugyanis hogyha érkeztek hozzá vendégek, akkor itt szállásolta el őket, és megvendégelte őket jó sok piával, meg lányokkal is, akik egész éjszaka vendéggel voltak, és másnap jelentettek a Kánnak, hogy micsoda ez a vendég, úgyhogy igazi kém lányok voltak ők. Ez a szent hely, ahol állok. Ez volt a Kánnak a háreme. 4 hivatalos felesége volt, ők ezekben a terekben laktak, és 40 nem hivatalos feleség, ők pedig ezekben. Szóval 4 hivatalos, és 40 nem hivatalos. Ez volt a Kánnak a kis háreme. Hát... Kiva város, ugye Horezm tartományban van, vagy ez a kulturális terület, ennek nagyon régi történettel van, nagyon erős történelme, és nagyon erős identitása is Üzbegisztánon belül, tehát itt a horezmiek egy nagyon erős külön identitást képviselnek, persze üzbéknek tartják magukat, de hogy mi ennek az oka ennek az erős identitásnak, az, hogy azt tartják, hogy a mai anatóliai törökök, tehát a törökországi törökök innen mentek Törökországba, tehát ők itt a törököknek az igazi ősei, ezt tartják itt. Én ezt nem tudom most innen megítélni, de ezt mondják a helyiek. Vannak itt ilyen szép selyemszőnyegek, mint ez a kék. Ezek meg ilyen tevelt torokszőrből készült szőnyegek. Hát ennyit a szőnyegekről. Na hát ezt mindenképpen meg szeretném mutatni, mert ez Üzbegisztánnak a nemzeti étele. Plovnak ismerik a helyiek, osnak mondják. Mondhatjuk azt is, hogy rizses hús, de a plov kikéri magának, hogy rizses húsnak hívják, mert több annál. Hogy mivel több, nehéz elmondani, de különleges. Nekem egyébként az a nagy kedvencem, az a nagy kék duci, ilyen henger alakú épület, olyan szerintem, mint egy nagy óriás kék dezodor. Egyébként az egy befejezetlen minaret. Ez a hely, ahol járok, tulajdonképpen a nagyvezérnek a palotája. A nagyvezér volt a Kánnak az első embere, a tulajdonképpeni belügyminiszter. Beültem kávézni ide a kívai naplementével. Egyébként teát sokkal könnyebb szerezni, mint kávét, de azért kávé is olyan nehéz egészségre tudni. Elloptam egy nyers tésztát. De finom, kapros. Harmadik nap. Kizilkum és Buhara. A Kizilkum egy hideg vagy mérsékelt övi sivatag. Az Amudarja és a Szirdarja folyók között terül el. Nagyjából 3 magyarországnyi területen. A neve vörös homokot jelent. A homok mellett agyag, gipsz, szikes, kő, illetve kavics sivatagos részei is vannak. Nem a képernyővédőkön használt klasszikus sivatagkép. Vámbéry viszont kis híján szomjan halt itt.
Manapság azért sokkal könnyebb dolgom van. 8-10 óra mikrobuszozás, és oké vagyok. Itt vagyok Hrázm tartományban. Egy piacra benéztem, így kora reggel, utazok át a Kizilkum sivatagon majd. Hát ez volt a gyors piaclátogatás. Hatalmas tumultus, mindenféle dolog. Szia hús! Átléptem az Amudarja folyón, ahogy jöttünk Kivából. Ott egy kockát se lehetett forgatni, mert fegyveresek védik, az egy ilyen stratégiai pont, úgyhogy esélytelen volt. Egyébként egy ilyen nem egy nagy vízbőségű folyó, és ilyen szürkészöld színe van, sok nád van körülötte. De beléptem ide a Kizilkumnak a vidékére, ez vörös homokot jelent. Ez egy mérsékeltövi sivatag, majd mi később azért látni fogjuk, hogy miért is van ez így, hogy Kizilkumnak hívják. Itt már kapok egy kis kóstolót. Bejöttem itt a Kizilkumba egy kis boltba szétnézni. Minden van egyébként. Vízilovas keksz. Egy ilyen húsos valami eszem, nagyon fincsi egyébként, meg a gránátalmalé. Itt a Kizilkumnál. Itt üdvözölnek is egy dudával. Na hát megérkeztünk Buhrába. Csomagjaimmal jövök, ilyen 7-8 óra volt az út. Fárasztó volt, de már nagyon vártam, hogy ide érkezek, bár kívánt egyébként imádtam. Nagyon kíváncsi vagyok. Most már megy le a nap egyébként, az egy gondommal. És ez az estén van itt, plusz még holnap egy fél nap. Mert utána megyek Samarkandba vonattal. Buharai első benyomások. Kivához képest tisztább, bár Kiva is egyébként nagyon tiszta volt, de ez még ilyen extrém tiszta, de tényleg szerintem enni lehetne a földről. Egy kicsit ilyen kikentebbnek, kifentebbnek is tűnik. Kevésbé magasak az épületek, tehát hát ez is elképesztően gyönyörű. Azért itt a valóság is itt van. Ha egy kicsit beljebb jövünk. Kicsit, mintha hangosak lennének errefelé a madarak, nem? Hát Buhara most így az első blikre, most járkáltam egy kicsit. Itt van a gyönyörű mecset is. Határozottan városiasabb, mint Kiva. Nagyobb a förgés, és sokkal több a tadzsik. Egyébként így határozottan van egy tadzsik jellege a városnak. Itt ez a belső, ez egy karavánszeráj volt. Aztán egy medrese lett, most pedig a modern korban ez, amit látunk, egy ilyen árusítóhely. Azért Buhara is nagyon komoly éjszaka, este, nem igaz? Egyébként, ahogy itt körbenézek, feltűnő, hogy nagyon erősek a perzsa hatások.
Iránból látni hasonlókat, például cseppkő boltozatokat. Negyedik nap. Buhara és Szamarkand. A mágikus Buhara a Selyemút egyik legfontosabb városa volt. Nyilván és itteni léptékkel mondhatjuk természetes módon, ez a város is több ezer éves. Gyönyörű, hangulatos város. Medreszéiről, mecseteiről és kézműveseiről híres. Jóval nagyobb, mint Khiva, és kevésbé kompakt. De még így is bőven kompaktnak mondható. Jó reggelt, Buhara! Mutasd meg magad nappali fényben is! Úristen! Ez feldolgozhatatlan, annyira gyönyörű. A neve egyébként ennek a résznek az, hogy Hoi Kalon. Ez a minaret ott mögöttem, ez a hatalmas, vastag minaret 1127-ben épült. Itt vannak a májnók. Ők adják ki azokat a hangokat, ami ilyen rohadt hangos. De én azt hiszem egyébként, hogy a Twin Peaks-ben is ilyen madár volt. Egyébként Üzbegisztánból ez fog eszembe jutni mindig, ez a sárgás-barnás fal, tömeg, hosszú árnyékok, a türkiszkék tetők és a sötétkék csempék. Az az igazság, mikor jöttem Khivából, hogy ilyen nosztalgiát éreztem, mert annyira csodálatos, eldugott, misztikus hely volt, és megérkeztem Buharába, és azt éreztem, hát ez már ilyen sokkal turistásabb, meg nagyobb, de most, hogy azért járok kelek, azért kezdem megérteni, hogy mitől is olyan nagyszerű hely ez a Buhara, mert nem az, hogy nagyszerű, hanem óriási. Tényleg ilyen fantasztikus, tehát hogy azért értsük úgy, hogy a turistás az azt jelenti, hogy mondjuk van rajtunk kívül még 2 darab nyugati turista, egyébként full helyi az egész. Imádom, imádom. Buharában a vár az, ami ilyen nagyon hivatalos látnivaló. Itt látjuk. Hihetetlen masszív falai vannak, tényleg elképesztően vastag, masszív, nagy falai vannak, és mondanom sem kell, hogy nagyon régi is az épület. Bekötöm a cipőfűzőmet, mert idefelé a nénik leszittak, hogy ki van kötődve. Kárdal ki van. És 2-re megpusztom, hogy elégedettek legyenek, meg én is. Oh, thank you. Thank you very much. Úgy nem is tudom, olyan 1200-ban érzem magam. 1200-1300. Ez elképesztő. Szóval az van, hogy aki el akar itt a várban veszni, az legalább egy napig el tud veszni, és a mélyére ásni Közép-Ázsia rendkívül gazdag, színes és vérzivataros, de mégis kreatív történelmének. Hogy mennyire kedvesek itt az emberek, ez például egy tadzsik sráctól kaptam, szerintem ez a legjobb szuvenír. Na, lett itt egy új haverom is. Tudják, hogy kik a jó emberek.
amit még nagyon fontosnak tartok kiemelni, hogy az emberek mennyire kedvesek itt. Ez ilyen közhely, sok helyen el szokták mondani, de itt tényleg olyan nagyon-nagyon kedvesek az emberek. Mondok egy példát. Vannak ezek az utcai árusok, csak így rápillantottam a pultra, és nézegettem milyen ékszereket, stb. És akkor oda jön az árus, és igyekezett leszögezni, hogy ez nem ezüst, tehát olcsóbb. Azért ilyet nagyon ritkán láttam. Na hát Buharából irány tovább Szamarkandba vonattal, de majd meglátják, hogy milyen vonattal. Hát szóval, ilyen egy vonat belső. 523. Az a brutális, hogy Üzbegisztánban jegykiper vonatok járnak. Szamarkand és Buhara között egy 300 km a táv, és 2 óra alatt teszi meg. És nem nézik ezt a színvonalat, olyan patyolat, olyan, mint a patyolat. Nézzük meg a WC. Tökéletes. Na hát, ilyen este 11 óra van, besétáltam Szamarkandba, és azt mondom, hogy Atya Úristen, Atya Úristen, ez mennyire gyönyörű. 5. és 6. nap. Szamarkand. Szamarkand már Tadzsikisztánhoz van közel, de Afganisztán sincs olyan messze. Talán a leghíresebb, legmisztikusabban csengő közép-ázsiai város. Nyilvánvalóan Szamarkand is a Selyemút egyik kulcstelepülése. Szintén híres mecseteiről, de mauzóleumairól is. Klasszikus látnivalói szét vannak szórva, de mivel rengeteg van belőlük, egy korlátlanul érdekes hely. Ráadásul a második legnagyobb város Üzbegisztánban, és a mindenhol megélhető régi érzetek mellett a köztes részei meglehetősen modernek. Szamarkandban nagyon sok minden Timur Lenkhez kapcsolódik. Timur Lenk egy türk volt, és egy nemzeti hős Üzbegisztánban. Ugyanis Dzsingisz Kán, amikor letarolta itt az egész vidéket, Timur Lenk volt az, aki kreált, aki épített, aki gazdagította azt az egész területet, úgyhogy óriási tisztelet övezi. Szamarkandban van az, hogy nagyon komoly turista tömegekkel találkozom. Először Üzbegisztánban. Itt már tényleg hozzáférni olyan könnyű dolgokhoz. Üzbegisztánban én nagyon imádom ezeket a kupolákat. Különösen, hogy ilyen türkis színűek, imádom ezt a kékes-zöldes színt. És nagyon sok helyen látom, hála Istennek. Ez a hely, ahol állok, ez a Regisztán. Ez Szamarkandnak a központi tere, ami nagyon-nagyon híres és gyönyörű, tényleg impozáns épületek. Amit tudni kell, az, hogy eredetileg ez egy 15. századi medrese volt, ez az iskola. Ott laktak a tanárok, de aztán később ez is medrese lett, a 17. században gyakorlatilag lekopizták ezt a medreszét, és ott a tetején ott ilyen állatokat lehet látni, ami az oroszlánus vallásban elfogadott, de az iszlámban nem. És ez pedig egy karavály szerám volt, az a kékezöld kupola, ott viszont egy mecset. Karaván szerályok tulajdonképpen fogadót jelentenek, hotelt, a messziről jött utazók, vándorok, tanítók itt tudtak megszállni, és jól is látszik ez a
sok boltozatos, ligetes, téglalap alakú tér. Megint Üzbegisztán csodálatos színei. Türkiz, sötétkék és a homokszín. Mindenhol ezt látom. Ezt a három gyönyörű színt. Egyébként, ami még nagyon tetszik, és szerintem nagyon különleges, hogy ezek az oszlopok, mintha az épület testhez képest így széttartanának, így dőlnek, olyan mintha részeg lett volna a tervező. De igazából a magyarázata az, hogy földrengések voltak, és egy kicsit így megdőlögetett. De szerintem tényleg így még különlegesebb az egész. Megint nagyon-nagyon durvák a színek. Itt most abszolút topzódása van a türkiznek. Hihetetlen gyönyörű, hihetetlen gyönyörű. Imádom ezt a színt. Szamarkand sokkal nagyobb, mint Buhara, Kívánna meg pláne, úgyhogy a szamarkandi látnivalók azok nem egy ilyen kompakt egy halomba vannak, hanem ide-oda el kell menni. Egyébként ez egy hatalmas szétterülő nagy modern város, és akkor ilyen csodák vannak mindenhol, mint egy ilyen mazsola a süteményekben. Ha már színekről beszélünk, van még egy dolog, ami nagyon tipikus, hogy Üzbegisztán tele van fehér autókkal. Nem tudom, mi az a fehérséke. Ez a része Szamarkandnak egyébként teljesen olyan, mint Oroszországban lennék egy orosz városban. Olyan érzet, az épületek hangulata nagyon-nagyon hasonlít. Egy üzbék kis faluban vagyok, ahol a híres szamarkandi papírt készítik, vagy legalábbis itt mutatják be. Most szépen így meg kell háncsolni ezt a növényt, ilyen gyönyörűen, ahogy csinálom. Így szépen megháncsoljuk. Szépen. Nagyon ügyes vagyok. Most fölállok. És akkor itt megkutyulom. És akkor még így ki kell sárítani, és akkor kész egy híres szamarkandi papír. Ugye, megtanulták? Istenem, te aranyos kis vízimalom, egye meg a kis szívét, ahogy dolgozik. Hát ez egy nagyon idilli kis hely. Vízzel, fákkal, ebben a gyönyörű környezet, tehenek. Nagyon-nagyon ilyen nyugalmas, fantasztikus hely. És persze ne feledkezzünk meg a kis vízimalmokról se, mert most is dolgoznak. Ezekben a pillanatokban is végzik a kis munkájukat. Új helyszín következik, Ulugh-beg obszervatóriuma. Ő Timur Lenknek az unokája volt, és egy határozottan tudomány, kultúra és művészetközpontú ember, és sajnos szegényt le is fejezték, de az öröksége fennmaradt. Szamarkand egyébként iszonyatosan zöld, nagyon sok parkja van, és ez mindig nagyon jót tesz egy településnek.
Beszabadultam le is. Ó. Rá. Go. Szára, rá. Ti. Duello. Yeah. Thank you. Nice. I'm coming back. Tested jó? Okay. Szóval beszabadultam egy üzbék piacra, mert enélkül nem teljes az élmény, így ezt mindenképpen meg kell nézni. Mindenféle magok, meg a mi szemszájnak ingere. De jól néznek ki ezek is. Кашаю. Посмотрите, пожалуйста. Это кушать, это орешки. Орешки. Самые хорошие. Это узбекский. Самый лучший это. Самый крупный это. Very good. Very good. Это, братан. Это уругвайский орех. Самый настоящий, сильный. Это попробуй это. Это. Very good. Это very хороший, это настоящий. Берите полкило. Thank you. Сташки есть, пекан есть, макадан, курага. Hú, hát itt azért minden van, ami szemszájnak ingeren. Szerintem napokat el lehetne tölteni itt. Csak azzal, hogy így nézekedtem, hogy mennyire gyönyörűen vannak megrakva itt ezek a zöldségek, gyümölcsök, magok. Brutál jó, autentikus érzés. Van egy nagyon fontos dolog, amit szeretnék önökkel megosztani, a selyemgubókkal kapcsolatos. Ez itt egy selyemgubó. Egyetlen selyemgubóból 1 kilométernyi szálat lehet lehúzni. Tehát ez egy selyemgubó, ez azt jelenti, hogy 1 kilométernyi szál jöhet ki belőle. Selyemgubó szálak. Most közelről nézi a kis selyemgubó, hogy mi lett belőle. Sose gondolta volna, hogy ilyen szép szőnyeg lesz belőle, bár ő is nagyon szép, de most visszateszem, hogy hadd nézze tovább, bár hozzáteszem, nem csak ez a szőnyeg lett belőle, hanem sok más szőnyeg is lett belőle, hiszen egy ilyen selyemgubóból 1 kilométernyi szál jön ki. Vagy elfáradtam. Be is vagyok lakva, de minden ízében, minden pillanatában ez az utazás élvezetes volt, mert Üzbegisztán egy hihetetlen érdekes és gazdag ország kulturálisan, úgyhogy mindenkinek csak ajánlani tudom még hozzá nagyon. Hát ennyi volt a nagy intenzív futásom Üzbegisztánban ez alatt a néhány nap alatt. Nem csalódtam, méltó ez az ország izgató, misztikus híréhez. Érdekesek a helyek, finomak az ételek, és valami nagyon furcsa keverékét érezhetjük itt a régi selyemutas misztikumnak, az elképesztő modernitásnak, és még a szovjet érzetek is megvannak. Emellett tiszta, biztonságos, és az emberek is nagyon kedvesek. Boldoggá tesz, hogy megélhettem.